A kalászosok betakarítása és a tarlóművelés után a termelők figyelme a kapás növényekre irányul. Vajdaságban mintegy 1 millió hektáron terül el kukorica, 170 ezer hektáron szója és 140 ezer hektáron napraforgó. A növények kitűnő állapotban vannak, mondják a termelők. Eddig még nagyon gyönyörűnek látszik. Jóformán minden nap esett az eső, zöldek, még egy sárga levele sincs a kukoricának, úgyhogy csöves, két cső, három cső is jön egy ilyen. Meg vagyok elégedve. Hát ugye a zsák mutatja meg a végén, hogy milyen termés lesz. A termelők leggyakrabban hármas vetésforgót alkalmaznak, azaz három fő haszonnövényt termelnek, mert a nagy befektetések nem jelentenek nagy jövedelmet is. Kukoricáról számítunk a legtöbbet. Ugye, hogyha egy jó árat kibírunk várni, és később értékesíteni, március-április tavaszi vetésekre, mikor kell a pénz, hát akkor van, mikor sikerül jó áron eladni, de hát van, mikor nem. Tehát előre nem tudunk soha semmit, ez a nagy baj. A bánáti rossz minőségű földeken kalászosokat és napraforgót érdemes termelni. A sörárpa szép jövedelmet biztosított, a búza azonban nem. Most a napraforgóban bíznak a termelők. A tányérica jelenlegi pillanatban a tányérica kitűnően kinéz, most van a napraforgó, a kukorica szintén, úgyhogy hát talán gondolom, hogy a búzából szemlélt veszteséget talán majd a napraforgó vagy a kukorica be fogja hozni. Terméshozamokat azonban még nem jósolnak a gazdák, mert betakarításig még legalább két hónap van hátra, és egy nagyobb vihar könnyen megtizedelheti a hozamot.